azt nem biztos, hogy tudsz. Nem ugrasz elég nagyot, hogy kiszéljesek kibizonyeket. Bazd meg! Honnan ugorj? Na, ne. Hogy mondod, Jászai? Hallod, még egy 2 méterre kiállom. Az tök jó! Mennyire Rolikám? Hallod, fogjátok meg? Ja, jó. De nyugodtan. Sziasztok, üdvözöljük a Kovács Martint. A GoPro-ban fel. Rolika, menj már innen! Ne, hagyjad, hogy menjen szépen. Ne. A tarkódat meghalsz zuhanás közben. Rolika, hogyha nem ugrasz le, akkor punci vagy. De ne szívassátok már! De tényleg. Ugorjál, Roli, egy Rolika, a lényeg az, hogy háttal kell érni. egészséges távolságot ugorjál, Roli, ez a lényeg. Tériszonyos vagy, baby? Sziklára ugorj, annyi elég. Igen. Rolika, ellököd magad jól, ugorsz előre! Igen, és ha hasast ugrasz, akkor álljuk a kórházba. Ha hasast ugrasz, akkor jobb legyél ki meg. Erdély, figyeljél már, hogyha valami történik, akkor legyél ott. Vigyázz már, Roli, menj le oda. Roli, onnan nem megy lejjebb, mert leszakad, bazd meg. Ne lép már lejjebb, Roli! Menjél már, Roli! Onnan löpd el magad előre, kifele! Kifele löpd el magad! Azt a gyorsan! Azt láttad meg? Csak innen nézve volt közel. Ez az, Roli, szeretünk. Nézd meg a stolcot! Így kell csinálni. Bájlándó! Az nem ugrott el eléggé a gyerek. Leért a láb? Menjél, Karasz. Ne. Először próbáld ki a sima. Először ugorj. Menjek én? Ugorj egy, figyelj. A ráci. Mész? Menj. Így ugrasz, hogy betopni. Én még nem ugrottam, a bubó után megyek. Szemüvegem lejött. Hol? Ja, látom. Gyertek! Ne, gyere! Várj egy picit, még azt mondom. Várj, még azt mondom. Hol van? Megvan. Várjál. Jöhetsz. De ugorjál nagyon. Ide és erre, felém. Elém ugorj. Meg vagy? Arra ráugrottam. De ide ugor, nézd. Mondom, ide elém ugor. Szemüveg nálad? Aha. Dobd le a szemüveget, Karcsi. Megfogod? Aha. Mindkettő. Dobjál. Gyere, Karcsi, megfogom. Mész érte? Még nem látom, de megyek. Jobbra már. Elém, Karasz. Meg vagy? Nagyon sok időd van. Dobom, mindjárt. Szeretlek. Nem látok már ugrás. Meg lett a csobbanás. Felvettem nyugina, hogy azt hisz. Gyerünk, Kovács! Gyere! Valami movementet toljál Ne, csak óvatosan. Kovács, fogva! Dűlt! Nyomjad, Kovács! Anyád, viszont leért a lábammal. Jobban el kell rúgni magam. Nézd meg a mester! Merre veszem, Zoli? Vigyázzatok, mert ott megy a hajó. Hallod, ez nem? Meg vagy? Gyere, Bóti, dobjad! Kapd el, Zoli mögötted. Várj, Bóti, várj! Menj érte! Várj, Bóti, azt szedje össze! Hol a budai? Honnan ugrunk egyet? De körre menjünk. De még van egy másik métára. Na jó, volt itt a GoPro. Lásd! Bakos, gyere! Bakos, itt a szemcsiz!